Török Dávid Ézalányi Kinga a vendégem. Szervusztok, örülök, hogy itt vagytok. Szervusz. Szervusz. A Schönstatt mozgalom azon tagjai közé tartoztok, akik elvégezték a Család Akadémia képzés programot, hogy így fogalmazzak. Ez a képzés 2 évig tart. Meséljetek nekünk arról, hogy pontosan mit ölel fel ez a képzés, és miért fontos elvégezni. Hát a Schönstatt mozgalomnak a lényege a házastársak közös beszélgetése, közös párbeszéde. Úgyhogy tulajdonképpen a képzés is arra épül, hogy ez segítse. Ennek a 2 éve az úgy néz ki, az első év, az tulajdonképpen ugyanúgy néz ki, mint a Schönstatt magyarországi családmozgalomnak a legfontosabb eseménye, a nyári családtáborok, hogy 1 éven keresztül házaspárok adnak nekünk elő, és hát azért az a célja, hogy mi egymással minél többet beszélgessünk, hogy a házasságunk az tudjon mélyülni. És utána a második év az egyfajta retorikai képzés, ahol arról beszélgettünk, hogy ezek az előadások, amiket ott mi is megismertünk, meghallgattunk, ezek hogyan épülnek fel, mik azok a sajátosságok, amik szerint a saját kis előadásunkat majd el kell készítsük. És hát ebben az volt a nagyszerű, tehát hogy úgy kell elképzelni, mégis miről beszélünk, hogy itt nagyon fontos, hogy a családok együtt vesznek részt ezeken a programokon, tehát számunkra ez nagyon fontos, hogy így az 5 gyermekünk is jön velünk, és hogy ők is várják nagyon ezeket az alkalmakat. Úgyhogy amikor megtudták, hogy erre a Család Akadémiára jelentkezünk, akkor úgy magyaráztuk nekik, hogy ez most olyan lesz, mint az Óbudavári hét, csak ebből lesz egy fél évben 3 hétvége, és ők is ezt hatalmas ujjongással fogadták. És ez fantasztikus látnunk, hogy tényleg ők ezt nagyon-nagyon várják, ezeket a közösségi alkalmakat, mert hogy amíg mi beszélgetünk, meg előadást hallgatunk, addig gyerekfoglalkoztatók lekötik a gyerekeinket, és hogy azt is szép látni, hogy ezt most még gyorsan elmondjam, hogy a mi gyerekeinkből is hogy lett a nagyokból már például gyermekfoglalkoztató. Tehát, hogy amikor 6-7 éve elkezdtük, akkor 10 és 2 éves kor között volt az 5 gyerekünk, és most már a legidősebb 17, a következő 15, és már ők vigyáznak a kicsikre. A Család Akadémia képzés során ugye előadást kell végül színre vinni, annak van egy konkrét témája, majd erről is mindjárt kérdezlek titeket. Beszéljünk arról először, hogy milyen felfedezni a másik arcát egy teljesen más helyzetben, egy teljesen más szituációban, egy közösség tagjaként, megformálni valamit, előadni valamit, közösen megmérettetni, és aztán elnyerni mondjuk a diplomát, mert hogy ez diplomával is jár konkrétan ez a képzés. Hát szerintem ez nagyon izgalmas. Ebbe vál az igazi izgalom. Hát igen, igen. Tehát, hogy mi közösségben élünk, amióta összeházasodtunk, tehát a saját plébániánkon is van egy családközösségünk, amit látogatunk, tehát hogy nem idegen tőlünk egy ilyen kis közösségi lét, amiben ez mégis új, én szerintem, hogy ebben munka van, tehát hogy ebben közös munka van, közös készülés van, és amikor minket először kértek meg, hogy egy hétnek legyünk mi a házigazdái Óbudaváron, akkor az egy nagyon jó felismerés volt, hogy ezt mi szeretjük csinálni, hogy közösen felkészülünk, házigazdák leszünk, közös előkészület. Tehát egyrészt úgy jól is ment nekünk, másrészt meg izgalmasnak is találtuk. Úgyhogy azért gondoltuk, hogy belevágunk a Család Akadémiába, hogy ezt a kihívást, ezt tovább tudjuk élni, hogy együtt dolgozunk. Tehát, hogy fantasztikus volt, hogy lett egy ilyen közös pont, mert ugye Dávid is a saját szakmájában dolgozik, én is most már visszamentem dolgozni, de hogy így tulajdonképpen ugye fontos, hogy egy házaspár életében legyen közös hobbi, és ezért nekünk ezek nagyon különbözőek voltak eddig, tehát hogy Dávid nagyon sportos, én nagyon kevéssé vagyok sportos, tehát hogy így ebben, amikor 4 éve voltunk mi házigazdák, akkor ezt így felfedeztük, hogy hát milyen jó közösen készülni és közösen dolgozni. És egyébként azért meg kell mondani, hogy például nem mentes konfliktusoktól. Pont most akartam rátérni, hogy igen, hogy biztos, hogy tehát mint egy minden munka folyamatban, igen, bárhol megy az ember, vagy bárkivel csinálja, bárki a segítőtárs, mindig van konfliktus. Na, ezeket hogy lehet leküzdeni szépen? Hát igen, ez egy izgalmas kérdés. Tehát mi elég könnyen élünk egymás mellett, mondjuk kevés vita, kevés veszekedés van közöttünk, de mondjuk pont ezek a kis előkészületek alkalmával azért sokszor előfordult, mert az egyikünknek volt ideje készülni, a másiknak nem volt, és akkor gyere, csináljuk, tehát hogy azért ebből kialakultak súrlódások, amiken meg dolgozni kell. De hát ez a
tulajdonképpen nagyon sok előadás szól arról, hogy a vita, hogy hogyan vitázzunk jól. Ez egy nagyon fontos mondani való, hogy a házasság az egy munka, ahol ott két embernek nagyon keményen kell azért dolgozni, hogy az ő házasságuk az harmonikus legyen. Tehát, hogy ezek a pici alkalmak, amikor mondjuk vitás helyzeteken leszünk túl, ezek nagyon erősítik a házasságunkat. Tehát én azt szoktam mondani, hogy ennek a két évnek a legnagyobb hozadéka, hogy mi tudatosabbak lettünk, hogy mi megéltünk ilyen helyzeteket, és ezeken átlendültünk, és ez megerősített minket. Igen, ugyanakkor meg nagyon-nagyon fontos ez, hogy egymással csináljuk, és hogy ez egy nagyon nagy könnyebbség is, és szoktam mondani, hogy én tanár vagyok, és egyedül állok a diákok előtt, és hogy itt viszont annyira klassz, hogy ezt ketten csináljuk, és hogy ennek a támogatása is, hogy az előadás utána jól sikerüljön, tehát mi érezzük egymás rezdüléseit, és gyorsan tudunk segíteni, úgyhogy így aztán igazán hatékony és gördülékeny lesz egy előadás. Na, és akkor konkrétan az előadás. Hogy kell elképzelni itt a felkészülést? Ez egy akkor két szereplős előadás volt? Tehát nem tudom, hogy lehetett-e behívni még más szereplőket is, vagy konkrétan meg van kötve, hogy a házas pár csinálhatja-e meg az előadást, de hogy ez hogyan zajlott, mi volt a témátok, miért azt választottátok? Hát ez páros előadás, tehát egy nagyon fontos rész, hogy a házas pár az együtt ad elő. De tulajdonképpen nem egy ilyen akadémikus előadást kell itt elképzelni. Megtanultunk egy tananyagot, és akkor azt most elmondjuk, mintha mi ezt nagyon tudnánk, hanem arról van szó, hogy fölmerülnek bennünk élethelyzetek, vagy benne élünk élethelyzetekben, amiket így megpróbálunk kibontani, megpróbálunk gyűjteni mellé olyan történeteket, amik ott segítettek minket, vagy amit láttunk, hogy másokat segítenek. Talán egy példával jó megvilágítani, az egyik házas pár az életközépúti válságról beszélt, mert hogy ezt ők ebbe éltek akkor, és akkor ezt nagyon szépen összeszedték, hogy ennek milyen hozadékai voltak, mi segítette őket, és mi segített másokat, tehát hogy azt az élettapasztalatot, amiben ők éltek, ezt próbálják így felvillantani, vagy mások számára is elérhetővé tenni. És hogy a második évben, ami az a retorikai képzés, ott ezt gyakoroltuk. Tehát ott a 6 előadásunk is volt ilyen kis rövid, 5 perces előadás. És utána, tehát hogy meghallgattuk egymásét, és javaslatok tettünk, tanácsoltunk, és hogy így egymás előadásait is formáltuk, életpéldákkal segítettük. Mert ugye ez nagyon fontos, hogy nem mi tudjuk a tutit, hanem azokat a tapasztalatokat össze kell szedni, és átadni másoknak. Igen, van egy ilyen bíztatás tulajdonképpen az előadóknak, hogy úgy leveszi a vállunkról a terhet, hogy itt nem nekünk kell nagyon nagy okosságokat mondani, hanem átadunk egy élettapasztalatot, és abból lesznek olyan picike történetek, amik valakit megszólítanak. Tehát hogy nem biztos, hogy mi tudunk megoldásokat adni, nem biztos, hogy tudunk olyan nagy dolgokat mondani, amiből utána valakinek megoldódik az élete, de pici gondolatok, amik utána a Szentlélek elkezd benne dolgozni, és az valahogy őt átsegíti a... Igen, és még végül is ehhez kapcsolódik, hogy néznek ki a Sönstötti előadások, hogy amikor megtartjuk az előadást, akkor utána kérdéseket teszünk föl a közönségnek, akik szintén házaspárok, akik ott ülnek, és hogy nagyon fontos itt a Sönstadtban, hogy házastársi beszélgetések lesznek utána, 4 szem közti házastársi beszélgetések. Amikor mi táborban vagyunk, akkor nyilván félrevonulunk, hogyha ez egy plébánián, egy meghívott előadó teremben történik, akkor egy kicsit félrevonulnak a házaspárok, és ők beszélik át ezt, hogy őket ez, hogy mi érintette meg. És utána szokott lenni egy megosztókör, amiben visszajeleznek, elmondják azt, ami őket megérintette, amennyiben a házaspár úgy dönt, hogy ez elmondható. Ezt nagyon szeretjük, hogy a Sönstötti szabadság jegyében, hogy itt mindig úgy van, tehát nem úgy kell elképzelni, hogy akkor most itt muszáj megszólalni, de hogy azzal még tovább gazdagodik. Az az előadás, amit megtartott a pár. Szabad elmondani, hogy konkrétan mi volt a témátok? Persze. Tehát a mi címünk az volt, hogy az itt és most. Tehát mi arra készültünk az előadás során, hogy hogyan tudunk a mában élni. Tehát mik azok azok az apróságok, amik segítenek esetleg abba, hogy ne a múlt sérelmein, vagy nehézségein, kudarcain,
ne a jövő félelmein rágódjunk, hanem hogy a mai mindennapos feladatainkat tudjuk végezni. Ugye hát ez nyilván alapvetően a család körüli feladatokra vonatkozik a mi esetünkben, de hát az, hogy az előttünk álló embereket minél jobban fel tudjuk ismerni. Hát igen, és ugyanígy a nehézségekre is. Szóval ezáltal kialakul az emberben egy olyan készség, vagy nem is tudom, hogy igent mondok arra, ami éppen következik az életemben. Igen, mert hogy nyitott vagyok, látom, felismerem, jelen vagyok. És egyáltalán tudom, hogy... Igen, és hogyha ez nehézség, akkor is van már annyi tapasztalat mögöttünk, hogy annak célja van, hogy azt a nehézséget is megküzdjük ott éppen. Hát és a mi esetünkben is egy olyan témáról van szó, amivel mi éppen küzdünk. Tehát, hogy nem az, amiben mi nagyon tudósok lennénk, hanem hogy ez most a mi jelenleg élethelyzetünkben ez nehézségeket jelent. Mondjuk én munkahelyet váltottam, édesapám most halt meg szeptemberben. Tehát, hogy nagyon sok dolog jött, amiatt úgy nehéz benne élnünk a mindennapokban. És akkor összegyűjtöttük azokat a történeteket, amik nekünk fontosak voltak a korábbi élethelyzeteinkben, amik segítettek abba, hogy tudjunk a mai feladatokra koncentrálni. Akkor talán mondjunk is néhány ilyen tanácsot azoknak, akik most ezt nézik és szeretnének belőle meríteni. A jelenlétre, tehát az itt és mostra, a ti előadásotoknak mi volt a zárszava, vagy mi volt a konklúziója? Hogyan érhetjük ezt az állapotot? Mi volt a zárszó, te emlékszel arra? Hát leginkább ugye ez, hogy azt is vizsgáltuk, hogy mire vagyunk meghívva, tehát ugye a Böjte atyának a kulcshasonlata is, ugye, hogy egy tízes, azt esetleg, hogy egy tízes villakulcs. Hát ez is jól szemlélteti ezeknek a kis előadásoknak a miben létét, hogy apróságok vannak, amiket az ember utána hazavisz, és akkor az ilyen jól megjegyezhető ilyen kis reklámmondatok mondjuk, és akkor az egyik ilyen volt, hogy egy tízes villáskulcstól senki se kéri számon, hogy ő miért nem nyolc. Tehát, hogy amikor teljesen evidens. Igen. Pedig mi a saját életünk során nagyon sokszor egészen más dolgokat várunk el valószínűleg, mint amit mondjuk ránk bíztak. És hogy ez nagyon fontos lenne felismerni, egyrészt az, hogy mi nem az én feladatom, a másik pedig az, hogy viszont valamiben én vagyok a legjobb. Tehát, hogy a tízes villáskulcs az nagyon jó arra, hogy ő egy tízes villáskulcs legyen, és hogy ezek az apróságok, ezek nekünk igenis örömöt fognak jelenteni, és hogyha megtalálom azt, ami az én feladatom, akkor tudok teljes életet élni. Igen, akkor nem azon rágódok, hogy miért nem vagyok én 8-as villáskulcs, pontosan, vagy 12-es, hanem akkor én elfogadom azt, ami ilyen én vagyok, és annak megfelelően végzem azt, amit rám szabott a gondviselés. Beszéljünk arról is, hogy hogyan zajlott a diplomaosztó, hiszen diploma jár ezzel a 2 éves képzéssel, hogyha valaki elvégzi. November 13-án volt egy szentmise keretében a diplomaosztó. Igen, nagyon szép ünnepségünk lett. Hát mi is, meg egy másik házaspár, akivel együtt vettünk részt a Családakadémián, mi a Mátyás templom közösségéhez tartozunk, és akkor a plébános atya rendelkezésünkre bocsátotta a templomot, úgyhogy nagyon klassz volt itt a 7 házaspár, aki most tulajdonképpen a diplomát kapta, egy ilyen közös ünnepséget szervezett, aminek az egyik része volt a Mátyás templomban a Szentmise, ahol a Cserháti püspök atya jött el, és ő koncelebrálta, illetve a Sülei atya is, a plébános atya is átjött. És a káplánunk, is jelen volt. Tehát volt egy illusztris papi jelenlét is, és volt egy szentmise, ahol hálát adtunk ezért a 2 évért, és a szentmise záró áldása előtt pedig kiosztotta a püspök atya nekünk ezeket a diplomákat, mi pedig úgy egy percbe ismertettük a kis témáinkat, hogy hát ő is kapjon egy ilyen gyors víziót arról, hogy mivel is foglalkoztunk, vagy mi is az a küldetés, amit talán most itt meg tudunk fogalmazni a magunk számára. Hát gratulálok a diplomátokhoz, és nagyon köszönöm, hogy megosztottátok velem a témátokat, és szerintem nagyon fontos témát választottatok az előadásotoknak. Ti mikor és hogyan találkoztatok egyébként a Schönstatt közösségével?
Ahogy említette, Dávid, a háza, tehát hogy a plébániánkról egy másik házaspár is itt volt, ebben együtt végeztük a Családakadémiát. Ők már sokkal korábban óta tagjai voltak a Schönstatt mozgalomnak, és ők mindig mondták nekünk, hogy gyertek, gyertek egy ilyen nyári hétre, próbáljátok ki, hogy milyen klassz. És több év telt el, hogy mi végül eljutottunk oda, ugye nálunk sorba születtek a kisgyerekek, mindent, de mondták, hogy ez pont arra a korra nagyon-nagyon jó lesz, és akkor tulajdonképpen mi egy 6-7 évvel ezelőtt elmentünk először erre a nyári alkalomra, a családhétre, és gyakorlatilag onnantól kezdve, tehát azt már a gyerekek kérik, hogy nem lehet, hogy ne legyen, tehát hogy nem lehet olyan év, hogy nem megyünk Óbudavára. Most viszont az elmúlt 2 évben nem voltunk, mert hogy a Családakadémia az úgy nézett ki, hogy ezzel a 7 házaspárral, először 8 házaspárral indultunk, csak ott egy házaspár végül menet közben kivált tőlünk, de majd folytatják, csak gyermekszületés miatt úgy érezték, hogy sok nekik ez a feladat, de hogy ez a 7 házaspár így együtt volt végig, és úgy nézett ki, hogy volt ez a 2,5 év alatt 3-3 hétvége, és a nyári 7-es tábor, és akkor az most nem Óbudaváron volt, és ezzel a fix közösséggel. Mert ami nekünk ott Óbudaváron még nagyon-nagyon nagy élmény volt, amikor először oda kerültünk, hogy teljesen idegen emberekkel az ország különböző területéről, különböző érdeklődési, mindenféle tekintetben különböző emberekkel kerültünk össze. Hát ez nagyon izgalmas, ezt nagyon szeretjük, mert élünk a saját kis zárt közösségünkbe, és az ember nem is látja, hogy milyen színes az egyház, és akkor elmegy egy ilyen nyári hétre, ahol találkozik mondjuk 10 másik házaspárral, teljesen különböző élethelyzetekkel, ahol ott az este folyamán meg is osztjuk a saját életünket egymással, mesélünk magunkról, és hát ez iszonyú izgalmas látni, hogy ki hogy éli meg a saját hitét. Ezek olyan tanúságtételek, meg olyan feltöltődések számunkra, hogy ezt nagyon szeretjük ott Óbudaváron. Igen, úgyhogy az első megérkezés az mindig olyan, hogy kik vannak itt, és az ember úgy pásztázza, és ugyanezt élik meg a gyerekek is. Tehát azt sose felejtem el, amikor már mondjuk második, harmadik éve mentünk, tehát tudták, hogy jönnek majd este a gyerekfelügyelők, és akkor az ablakból lesték, hogy kik jönnek, és nálunk a két legkisebb, két kisfiú, és eszméletlen boldogok voltak, hogy két nagy fiú volt hozzánk beosztva, és mert messziről nézték, hogy két fiú jön hozzánk, és ott nagyon-nagyon várták, hogy kik lesznek a gyerekfelügyelők, és hogy ezt tényleg ők is úgy tudják megélni, hogy egy olyan nyitottságuk lesz azzal, hogy arra a hétre összeverődik ott, hát jó sok, 40-50 gyerek is ugye összejön, nagy családok, és hogy mindenki megtalálja a helyét, kapcsolatok, barátságok szövődnek, komolyan ők tartják a kapcsolatot, így a modern technika régen sokkal jobban tudnak egymást. Igen, az lett volna itt az utolsó kérdésem, hogy hogyan bátorítanátok azokat a nézőket, vagy nézőknek az ismerőseit, akik mondjuk szívesen csatlakoznának valamilyen közösséghez, de nem tudják még, hogy hova, és hogy hogyan bátorítanátok őket arra, hogy a Schönstatthoz csatlakozzanak, de akkor ezt meg is válaszoltátok. Én köszönöm szépen. Talán még annyit így a végére, hogy a gátlásoknak a leküzdése, a félénkségnek a leküzdése olyan tekintetben, hogy bemegyek egy ilyen közösségbe, mondjuk a házastársammal, és merek-e beszélni arról, hogy nekünk mik a problémáink, vagy hogy mi milyen házastársi konfliktusokkal találkozunk, ezt megmerem-e osztani a közösségi tagokkal, ebben mi a helyzet? Ehhez most csak gyorsan hozzáfűzném, hogy ez nekünk most egy nagy tapasztalat volt, hogy jó, ide azért olyan emberek jönnek, akiknek van valami közösségi tapasztalata. De hogy most mi ezt egy kicsit megfordítottuk, és az előadása, tehát most a vizsgaelőadásokat, mert hogy voltak vizsgaelőadások, úgy szerveztünk, hogy 2 előadást úgy hívtunk meg a mi plébániánkra, hogy a mostani jegyes pároknak, akik a plébániánkon házasságot kötöttek, éppen már nem is jegyesek, hanem friss házasoknak. És őróluk viszont nem tudtunk semmit. És hogy fantasztikus volt megtapasztalni azt a nyitottságot. Nekik tartottuk a vizsgaelőadást, és őket is erre bátorítottuk, hogy akkor beszélgessenek, utána meg, hogyha van olyan, amit úgy döntenek, hogy megosztható, akkor osszák meg. És hogy eleinte volt olyan, aki úgy jött el, hogy én nem fogok beszélni, és hogy persze, szabad vagy, nem kell beszélned, ha neked ez nem megfelelő. És hát szerintem az nagyon fontos, hogy szerintem jól ki van találva, hogy ez egy házastársi beszélgetés alapvetően, és semmi megszólás nincs erőltetve. De ha az ember kap egy-két impulzust, és utána beszélget egy kicsit a feleségével, és akkor megtapasztalja, hogy jé, hát tényleg, hát
egymás mellett élünk, de nem beszélgetünk egymással, akkor ennek lesz olyan ereje, hogy abba két mondatot talál benne, amit ő utána szívesen megoszt a másikkal. Tehát én úgy látom meg, tényleg ez azt mutatta ez a tapasztalat, hogy aki nem akart, és azt mondta, hogy jó, de én beszélnem fogok, ő is megnyilvánult, mert megérezte, hogy itt nem nagy dolgokról van szó, csak hogy beszélgettem. És utána végül is alig tudtuk befejezni az estet, mert utána még egy kis agapé mellett még beszélgettünk, és ugye ez nagyon tetszett nekünk, hogy mennyire nyitottak voltak ezek a fiatal párok, és mondták, hogy legyen ilyen még, pedig mi ezt csak egy vizsgaelőadásnak szántuk, úgyhogy van feladatunk, és Káplán atyánk, aki a jegyes oktatást végzi a plébániánkon, ő is meglátta benne így a fantáziát szerintem, úgyhogy ennek lesz folytatása így akár a plébánia életében is, és hát ezek meghívható előadások. Én kívánom is, hogy akkor legyen ennek folytatása, és ennek a beszélgetésnek is legyen folytatása. A házasság hetében szeretettel várunk titeket ide majd vissza. Köszönöm. Zalányi Kinga és Török Dávid, köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük a lehetőséget.